Sziasztok! Kezemben az Allview P7 Extreme, a neve alapján valami nagyon extrémre számíthatnánk, ettől függetlenül viszont egy nagyon kellemes, mai szemmel nézve középkategóriás készüléket kapunk. Néhány évvel ezelőtt ez még simán a legfelsőbb kategóriába is indulhatott volna. Nagyon szép fémhatású unibody házat, talán valóban fémből is van, ezt csak karcolgatással tudtam volna kideríteni. Mint látjátok, a fekete készüléket kaptam. Bal oldalán a szimházat találjuk, ebbe 2 szimkártya fér bele, az alján van a jack kajzat, és az USB csatlakozó, meg persze a mikrofonjuka. Másik oldalon pedig, ami a hüvelykujjunkra esik, hogyha jobb kézzel fogjuk meg a készüléket, itt található a 2 kapcsoló, legelől semmi nincsen, igazából csak egy gyönyörű sík üveglap, erről még egy pár szót fogok ejteni. Legfelül pedig találhatjuk a legnagyobb kunsztot a készülékben, az elforgatható 13 megapixeles kamerát, amivel rögtön csodálatos szelfiket is készíthetünk. Hello! Néhány szót a gyári kiegészítőkről. Igazából csak a elvárható alapot kapjuk. Csinos házba érkezik a készülék, lent pedig egy elég jó hangzású fülhallgatót találunk, csinos kivitelezés, persze töltőfej és hozzá az USB kábel, tradícióknak megfelelően ez már 2 külön egységként érkezik. A szimcseréhez a tű persze, egy OTG kábel, fura módon elütött dizájnja készülék többi kiegészítőjétől, és egy kézikönyv, amiben egy rövid magyar nyelvű rész is helyet kapott, sok más mellett. A készülék egy közepes szinten módosított Android felülettel érkezik, elég sok az extra benne. Ez a nyitóképernyő, amint láthatjuk, ezt felhúzva lépünk be a Home-ra, de előtte még lássuk a nagy trükkét, és ha jobbra húzzuk, bejön ez a kis külön panel, ami rögtön mutatja egyrészt a kamerát, itt egy gombnyomással átugorhatunk a kamerába, másfelől pedig van még néhány extra funkció, rögtön elérhető a világítás, ami nagyon kényelmes, hogyha így a kezünk ügyében van hangfelvétel, és ami a legnagyobb poén, amit sosem láttam még ilyen szinten integrálva, az a kamuhívás, az egy gombnyomással beindítottunk egy 15 másodperces késleltetőt, hogy lerázhassuk kellemetlen ismerőseinket egy beérkező telefonhívás ürügyén. Készüléket feloldva, nyitóképernyőre jutunk. Ez gyárilag ezt a nem túl vidám, elsötétített skint kapta, de nem kell aggódni, ugyanis már a gyári widgetek között, amit kitettek, ez a témaváltó, egy gombnyomással átvariálhatjuk a készüléket valami kevésbé depresszióra késztető összeállításra. Több is van. Ez ilyenkor véletlenszerűen ugrál a témák között. Vannak sötétebbek, világosabbak, a ikonok is átugrottak. Ez a skin, ami nagyon közel áll a gyári Androidhoz, van talán még egy, látjuk, megkapjuk-e, ami ez nekem egy elég kellemes összeállítás, ugye most ezzel fogom a továbbiakban mutogatni a készülék képességeit. Azt még láthatjuk, hogy a készüléken külön hardveres gombok vannak, ezek pedig a régi, fogalmazunk úgy, hogy Samsungos leosztás működik, tehát jobb oldalon a visszagomb, középen a Home, bal oldalt pedig menü gombot találhatunk, nem a közelmúltban használt alkalmazások listáját, ezt a megismert módon a Home gomb hosszú megnyomásával hozhatjuk elő, szépen működik.
átszabták elég rendesen a gyors kapcsolókat is, de például, hogy láthatjuk, a hangprofilokra külön kapcsolók vannak, vagy a energiatakarékos mód kibekapcsolására ugrunk a beállításokhoz, akkor láthatjuk, itt is van egy kiszűrt kiemelt rész, másfelől pedig ugye, amit mindenképpen észrevehetünk, hogy itt is eléggé átszkinezték a dolgot, átszabták a formáját. Megszokott beállítás menüknek szót ejtenék az akkumulátorról, nagyon kellemes teljesítményt hozott. Közepes használat mellett mobilnettel, tokkal, vonóval együtt 2 napot is ki tudtam préselni a készülékből, anélkül, hogy különösebben pánikolni kellett volna. Gyári alkalmazásokról elég sokat kapunk, viszont elég gyakorlatiasokat. Nézzük a sajátokat. Nagyon szimpatikus a zenelejátszó. Húzzunk egy kicsit. Például láthatjuk, hogy az Equalizer eléggé emberbarát módon néz ki, nagyon kellemesen állíthatók az effektusok a DTS-sel együtt. Jól van. Ebből elég is lesz. A videólejátszó is igen szimpatikus. Persze kihasználja a HD kijelzőt, probléma nélkül játssza a HD-s videókat. Ami kellemes viszont, hogy például az MX Playerből is ismert beállítási lehetőségeket tartalmazza, azaz csúsztatással tudunk ugrani a videón belül, előre-hátra tekerni, hangerőt, fényességet változtatni, ami ugye nekem egy örök fájdalom, hogy egy gyári lejátszóban nem elérhetők ezek a funkciók. Na itt igen. Kapunk még egy teljesítményfigyelőt. Itt állítgathatjuk a energiatakarékos mód automata belépését esetleg. Kapunk egy alkalmazáskezelőt, ahol bepecselhetünk az appjainkkal, nem kell külön bemenni a beállítás menühöz, és természetesen az elmaradhatatlan időjárás app itt is megvan. További érdekesség, hogy van a kijelzőben tap to wake funkció is, azaz tapintással életre kelthetjük. A másik érdekesség pedig, hogy gesztusokat is megadhatunk, például ami gyári, C betű berajzolására rögtön a kamerába érkezhetünk. A kamera meglehetősen alap, de nagyjából mindent tud, amire szükségünk lehet. Vannak különböző üzemmódok, érintéssel is elsüthetjük. Vagy megkérhetjük, hogy az Ázsiában a fényképek elmaradhatatlan részét képező V-jelzésre, ami arra fele a Peace névre hallgat, is elsüljön. Vannak különböző fehér egyensúly beállítások, és persze ott vannak a szokásos színes trükkök. Ha valaki életében már használta ezeket videózáshoz, vagy fényképfelvételhez, akkor az jelezze a kommentekben. De ugyanakkor a androidos kamerák elmaradhatatlan részét képezik mindig. Vannak egyéb beállításaink, kérhetünk HDR-t, lehet még pepecselni. Alapvetően 13 megapixeles a kamera, ugye elől-hátul, mivel elfordítható, 12 megapixeles méretben kérhetünk széles vászú 16:9-es képarányú képet is. Van persze videófelvétel, itt jóval kevesebb az opciónk. Játszhatunk a fehér egyensúllyal, kérhetünk színkódokat, vagy színvariációkat. Nyolc magas procival persze a játékok is elég jól mennek. Na most ugorjuk át az intrót.